Szemközt Vona Gáborral, a Jobbik elnökével. Jó reggelt, elnök úr! Jó reggelt! Kérdezőtársaim Pindrok Tamás, Magyar Hírlap. Jó reggelt kívánok! Szirmai Dávid Bors. Jó reggelt! Elnök úr, mint már beharangoztam, azzal kezdjük, hogy a Jobbik azt javasolja, hogy tartsanak előrehozott választásokat. De most a... Már az is baj szokott lenni, hogy úgy kell tervezni a stratégiát, hogy négy évenként vannak ciklusok, és ezért a hosszú távú problémák sose oldódnak meg az országban, mert nem lehet őket 3-4 év alatt megoldani. De most, hogyha minden áldott nap le lehetne váltani a kormányt, mert éppen most mondjuk népszerűtlen, hogyha az lenne a választás eredménye, akkor meg végképp nem lehetne az országban semmit tenni. Ezt nyilván önök is tudják, akkor miért javasolják mégis, hogy most legyenek előrehozott választások? Azért javasoljuk, mert az országnak erre van szüksége. Azok a folyamatok, amik most jelen pillanatban Magyarországon zajlanak, azok kísértetiesen emlékeztetnek a 2006 utáni eseményekre. Akkor egyébként a Fidesz rendszeresen azt mondta, hogy előrehozott választásokra van szükség. És általában két fő indoka, két fő oka volt ezzel kapcsolatban. Az egyik az, hogy a kormány és a kormányfő elveszítette a hitelességét, a másik pedig az, hogy a megszorító politikát folytat, amely a magyar társadalom teherbíró képességén már túl van. És most jelen pillanatban mindez a két feltétel ismételten adott. Tehát a kormányfő hitelessége, a Wikileaks iratokat, táviratokat átolvassuk, meg úgy általában megnézzük a kormány egyre inkább csökkenő népszerűségét, akkor azt láthatjuk, hogy elveszítette a hitelességét a kormány és a kormányfő, a másik pedig az, hogy az a megszorító politika, amit jelen pillanatban folytat, és hát elképesztő kapkodással ez a kormány, az azt hiszem, hogy egyre nagyobb társadalmi rétegek számára fogja kiózonító hatást, egyre nagyobb társadalmi rétegek számára fog kiózonító hatást gyakorolni. Tehát mi nyilvánvalóan most még lehet, hogy a társadalom egy jelentős része furcsálja ezt a bejelentést, mert akár az önérveit elfogadva. De mi azt a folyamatot szeretnénk elkerülni, amelyet 2006 és 2010 között el volt kénytelen szenvedni ezt az ország. Tehát mi azt mondjuk, hogy jelen helyzetben a megoldás az lenne, hogyha a magyar politika újra társadalmi felhatalmazást kérne, és ennek a birtokában vágna bele ennek a nagyon-nagyon súlyos helyzetnek a megoldása. Egy különbség azért van, bocsásson meg, hogy 2006-ban nem Gyurcsány Ferenc vezette mondjuk a közvéleménykutatásokat, illetve az MSZP. Jelenleg azért még mindig nagy fölénnyel a Fidesz vezet. A kérdés tehát adódik, lenne egy előrehozott választás, és nyerne megint a Fidesz, mondjuk nem kétharmaddal, vagy ha kétharmaddal, de nyerne. Hát én azt gondolom, hogy a labda gömbölyű, tehát egy ilyen választáson az esélyeket, azokat én most nem akarom latolgatni. Egy biztos, hogy ez a jelenlegi politikai felhatalmazás nem tükrözi a magyar társadalomnak a jelenlegi vélekedését, és azt gondolom, hogy ez egyre inkább eszkalálódni fog. Tehát én nem lennék meglepve, hogyha néhány héten, hónapon belül drámai változások állnának be Magyarországon a közvélemény politikai megítélését kapcsolatban. Hogyha itt politikai pártokról beszélünk, a legfrissebb közvéleménykutatások szerint a Jobbik most megelőzi az MSZP-t a nézőpont szerint, nem ezért vetik fel. Hogyha pedig önök kerülnének kormányra, hát nem tudnak kiszakadni ebből a közegből. Tehát Magyarország egy helyzetben van. Önök sem lennének népszerűek, lehet, hogy egy év múlva. Akkor a Fidesz követelné az előrehozott, vagy az MSZP előrehozott választásokat, akkor ugorjunk bele megint egy előrehozott választásba. Hát Jánoshoz csatlakoznék. Tehát, hogyha valaki népszerűtlen egy picit, bár nem népszerűtlen a kormány, akkor mindjárt ugorjunk bele egy előrehozott választásba. Én azt gondolom, hogy azt kell látni, hogy ez a kormány úgy, ahogy az elődje is, átverte a magyar választópolgárokat. Hát tegye már fel a kezét itt a stúdióban az, aki úgy érzi, hogy a Fidesz azt hajtja végre most kormányon, amit a választások előtt ígért. Hát szerintem nincs ilyen ember szinte Magyarországon most már, és egyre inkább, amikor az emberek most már valóban a mindennapjaikban érzik a kilátástalanságot, a reménytelenséget, amikor fiatalok 10-100 000 akarnak eltávozni az országból, akkor igenis úgy érzem, hogy itt az ideje, hogy új felhatalmazást kérjen a magyar politika. Lát erre reális esélyt? Ez egy másik kérdés. Nyilvánvalóan a Fidesznek kétharmaddal a birtokában nagyon komoly érdeke fűződik ahhoz, hogy ennek a lehetőségét megakadályozza, de elképzelhetőnek tartom azt, hogy a társadalmi folyamatok olyan nyomást lesznek képesek gyakorolni a jelenlegi kormányzatra, hogy ez bekövetkezik. Csak azért kérdezem, mert talán a múlt héten Mesterházy Attila, a szocialisták elnöke pont ugyanerről beszélt, hogy ők nem tartják kizártnak azt, hogy jövőre ilyenkor lehet, hogy egy előrehozott választást tartanak a Fidesz akaratából.
Az sem elképzelhetetlen, hogy a Fidesz esetlegesen a szorult helyzetében előre menekül. Készül erre a Jobbik? Tessék? Készül erre a Jobbik? Én azt gondolom, hogy politikai pártnak mindig készen kell állni a választásokra. Én azt hiszem, hogy olyan szinten gyorsultak fel a politikai események, hát ugye tegnapi nap is hát elég komoly bejelentéseket tett a kormányzat, bár hozzáteszem, hogy nem a parlamentben, nem szokványos útvonalakon, hanem egy gazdasági minisztériumi kiadvány sajtóközlemény útján, ami egyébként hozzáteszem, most már kezd egyre bosszantóbbá válni, hogy a kormány a fekete levest általában a parlamenten kívül próbálja megitatni az emberekkel, szinte süttyomban, egy nem lehet kormányozni, sem lehet az ellenzéknek sem a kormányzati lépésekre reagálni. De egy biztos, hogy ez a folyamat megindult, és én azt hiszem, hogy ez a kormány akkor tenne jót az országgal, ha ennek az előrehozott választásnak a lehetősége elő nem zárkozná. Most ha visszatérünk egy pillanatra az előző mondatára, hát napokon belül beterjesztik a költségvetést a parlamentbe. Tehát ott nem tartja furcsának, hogy hétfőn ott voltunk az országgyűlésben. Elhangoztak számtalan napirendelőti felszólalás, amelyben az ellenzéki pártok köztük jó magam is kritizáltuk az egykulcsos adót. Ott a kormány különféle képviselői felálltak, és magabiztosságot cillelve, vagy magabiztosan, ezt én nem tudom, nem látok a lelkükbe, azt mondták, hogy az egykulcsos adó az marad. És most eltelik néhány nap, és egy ilyen közleményből tudjuk meg, hogy mégsem. Most kérdeztem erről a miniszterelnök szóvivőjét, hogy tudnék, mert lesz egy hozzájárulást, amit a 202.000 forint fölött kereső, a 202.000 forint fölötti keresményükre fognak valamilyen állítólag alacsony százalékot fizetni azért, hogy pótolni lehessen azoknak a jövedelem kiesését, akiknek csökkenne a jövedelmük azért, mert az adójóváírás megszűnik. És kérdeztem, hogy akkor ez nem adó-e, és ha ez egy adó, akkor ez nem két kulcs-e. És azt mondta, hogy nem, ez nem adó, és nem két kulcs. Jó, hát most jó. Mondjuk ideiglenes. Hát most a kormányzati kommunikáció elképesztő trükkeit és csúszatásait, én most nem akarom kommentálni, mert egyszer lesz egy másik kulcs, akkor azt, hogy egy meg egy, az kettő az és én olvasatomban. Lehet, hogy a kormánynál nem. Bocsánat? Minimálbéremeléshez mit szólnak? Hát ezt nyilvánvalóan értékelni kell, annyira friss még ennek a bejelentése, hogy az egész csomagot értékelni kell, mert így önmagában a minimálbér emelését az egész kontextusból kiragadva nehéz értékelni, hogy erre mégis türelmet kérnénk. A vállalkozások kompenzációjáról is szóval. Én azt értem, de itt azt gondolom, hogy az egész gazdaságpolitikát kellene újra gondolni, és nekünk ezügyben meg is voltak mindig is a, lehet, hogy radikálisnak mondható, de a kormány politikától egészen eltérő javaslataink, mint például akár az államadóságnak az újra tárgyalása is. Ugye látjuk azt, hogy Görögország már szinte csődben van, Olaszországot a minap minősítették le. Tehát én azt gondolom, hogy ezt a témát igenis feszegetni kellene, és nem pedig csúsztatni, riogatni. Álljunk be ebbe a sorba, tehát ez egy veszélyes művelet. Nem, előzzük meg. Tehát pont ezt akarom mondani. Orbán Viktor mindig azt mondja, amikor ezt mi fölvetjük, hogy nem akarunk miért akarunk mi Görögország vagy Olaszország sorsára jutni. Ők akarnak. Az a politika, amelyet jelen pillanatban a kormány folytat, az fogja Magyarországot Görögország sorsára juttatni, ezért kellene megelőző csapásként, vagy megelőző műveletként az államadóság újra tárgyalásával kapcsolatban lépéseket tenni. Ha ezt megtesszük, ez annyi, mint a fizetésképtelenséget jelentenénk be. Ez Görögország. Akkor járjuk végig ezt utat, és akkor jussunk Görögország sorsára. Ez a két alternatíva van a mi véleményünk szerint. Mi azt mondjuk, hogy ebben a helyzetben a világ közvéleményének és a nagy minősítő intézeteknek szerintem nincsenek illúziói sem Magyarországgal, sem Európa teljesítő képességével kapcsolatban. Tehát igenis, megvolna a realitás annak, hogy egy ilyet kezdeményezzen a kormány, ha más nem, akkor legalább titokban. Legalább titokban kezdeményezzen. Az imént említett a WikiLeaks iratokat. Arról mi a véleménye, hogy az ön által említett WikiLeaks iratok egyikében az amerikai nagykövet önről azt írja, hogy Vona Gábor nem idióta, de ért azoknak a nyelvén, akik azok. Hát... most ezt hogyan minősítsem? A véleményére vagyok kíváncsi. Az amerikai kíváncsi. Politikusoknak a kommunikációját, politizálását, ezt én inkább róluk mondanám el. De Görögországhoz visszatérve, tehát meg az államadósághoz. Hogyha valóban bejelentjük, hogy újra kell tárgyalni, a Görögországban ugyanez a helyzet, az állam nagy volt, azt kell szűkíteni, a nyugdíjakból visszavesznek, privatizálnak szinte minden, szigeteket adnak el. És erre a sors akarunk jutni? Hát de éppen ezt akarja megelőzni a kormány. Hát, erről beszél, hogy nem szabad újra tárgyalni az államadóság ügyét. Bocsásson meg, szerkesztő, olvass el a egyik kormányközeli heti lapban a Századvég gazdaságkutató intézet vezetőjének elemzését, aki pont arról ír, hogy az egész görög válság elkerülhető lett volna, hiszen jól látható volt, hogy újra tárgyalják, hogy így van, hogyha néhány évvel ezelőtt újra tárgyalják az államadóságot. Nem én írtam, ez a Századvég gazdaságkutató intézet vezetője írta.
talán azt nem, azzal nem lehet őket vádolni, hogy a kormányzat politikájával túlságosan szemben állnának. Én azt gondolom, hogy legalább vessük fel ezt a véleményt, amikor mi ezt felvetjük a parlamentben, rendszeresen azt a visszajelzést kapjuk a kormány részéről, hogy úristen, ilyet mi ki sem mondjunk, és hát elindul az a csúsztatás, hogy hát mi Görögország sorsára akarjuk jutatni az országot, pont, hogy ettől akarjuk megkímélni Magyarországot. De ezzel azt akarja mondani, hogy ha mondjuk nem lesznek előrehozott választások, a Fidesz folytatja ezt a gazdaságpolitikát, akkor mondjuk 2 év múlva Görögország sorsára jutunk. Ezt nem tudom, hogy 2 év múlva, de hogy ez van belekódolva a magyar gazdaság szerkezetébe, hiszen a multinacionális tőke és a hazai tőke viszonylatába, arányaiba a magyar kormányzat eddig érdemben nem tudott beleszólni. A magyar mezőgazdaság élelmiszeripar talpraállítását nem tudta végrehajtani. Hát én azt gondolom, hogy ez a struktúra sajnos kódolja az államadóság újratermelését. Vannak veszélyek, ez nem kétséges, hogy vannak veszélyek, hogy csak lefelé csúszunk, akkor ha csak fékezzük a kiadásokat. Viszont itt rövid távú, ezek hosszabb távú veszélyek. Van egy olyan rövid távú veszély, hogyha nem tudjuk tartani a megígért 2,5%-os deficitet, államháztartási hiányt, akkor annyira leértékelődik a beruházók szemébe a magyar gazdaság, hogy nem fogják venni az államkötvényt, még drágábban jutunk hozzá, még gyorsabban jutunk oda. Tehát itt vannak egészen sürgős feladatok, amik megnehezítik azt, hogy a hosszú távú dolgokkal tudjunk, akinek nincs pénze, nem tud beruházni. Ez most az egész világ ezzel a problémával küzdik. Tehát én azt gondolom, pont ezzel kapcsolatban mondtam egyik parlamenti felszólalásomban, hogy akár olyan nem mindennapi lépéseket is érdemes volna megfontolni, hogy miért nem hoz létre Kelet-Közép-Európa nemzetei országai, miért nem hoznak létre saját hitelminősítő intézetet. Ugye fölmerült egy európai hitelminősítő intézet létrehozása, attól tartok, hogy ez majd csak a nyugat-európai nagyobb államok érdekei alapján fogja a maga tevékenységét végezni, tehát cseberből vederbe fogunk ezzel kapcsolatban esni. A másik, amivel talán pont önbeszélgetett vezérszörényi úrral a két oldalú, vagy két talpon álló pénzügyi rendszer létrehozásával kapcsolatban. Akár ez is lehetne egy megoldás, hogy az ilyen válságkezeteket akár egy ilyen rendszerrel, Svájcban, Brazíliában, Kínában, Uruguayban vannak hasonló minták, amiket érdemes lenne megfontolni. Ilyen helyi pedig pénzekről beszéltem én vele. Így van, de ugye fölvette előtt egy ilyen országos helyi pénz kezdeményezés is. A másik dolog pedig, én azt gondolom, hogy amiről Orbán Viktor beszél, a keleti fordulatról. Ezt valóban tartalommal kellene megtölteni, mert egyelőre a keleti fordulat abból áll, hogy Oroszországgal nem tudjuk, hogy Magyarországnak milyenek a kapcsolatai, valamint azt, hogy Kína itt beruház majd esetleg a magyar államba. De arról nem tudunk, hogy Magyarország mondjuk élelmiszeripari, mezőgazdasági termékeket képes lesz-e exportálni keletre. Én ebben látok jövőt, és azt hiszem, hogy ebbe kellene törekednie a kormánynak, de itt csupán kapkodást látunk, és egy teljes mértékben leamortizálódó kormány. Megígértem, hogy megkérdezem ezt is. Mindig az utolsó kérdés szokott lenni a legizgalmasabb. Nem olyan izgalmas azért, csak szó esett róla. Kepri Lajos képviselőtársa azt mondta, hogy javasolja a Jobbik a hatóságnak, hogy helyeztessék előzetes letartóztatásban Gyurcsány Ferenc volt miniszterelnököt. Most ez nem furcsa, hogy egy párt javasol az ügyészségnek, meg a bíróságnak? Hát végignézve az elmúlt 20 év politikai szokását, én azt gondolom, hogy ilyen megesett már számtalanszor, nem lépett itt át a Jobbik semmiféle közjogi határt. A Jobbik ezt a javaslatot tette, nyilvánvalóan az ügyészség majd megfontolja ezzel kapcsolatban, hogy mit lép. Én azt gondolom, hogy a magyar társadalomnak széles rétegei örülnének egy ilyen lépésnek. Természetesen ez sem olyan szempont, amit az ügyészségnek mindenképpen mérlegelnie kell, de nem hiszem, hogy ez valami kirívó jogsértés lenne, ha megtörténne. Hát olyasmivel vádolják, amivel valószínűleg, hogyha esetleg elítélnék is, azért is pénzbüntetést szoktak. Még nem vádolják, gyanúsítják, bocsánat. Olyasmivel gyanúsítják, amivel ha megvádolnak. És hogyha megvádolnak, akkor elítélnék, akkor is pénzbüntetést szoktak kiszabni, tehát ezért nem lehet vádítani. Három év. Hát az már nagyon súlyos eset igen. Lenne. Hát hivatali visszaére. Én azt gondolom, hogy ahogy egy Kepri Lajos is fogalmazott, az valahol bosszantó, hogy egy ilyen ügyben, amikor az egész ország közvélemény erre az ügyre figyel, Gyurcsány Ferenc szabadon mozoghat, és akár a politikai befolyását, lehetőségeit felhasználva az egész ügynek egy más irányt szabhat. Ezzel kapcsolatban született ez a felvetés. Így is már tér, hát ha pont erről van szó. Hát hogyha ha esetleg lecsuknál, akkor még nagyobb mártír lenne. Hát én megmondom őszintén, ezt a mártírságot Gyurcsány Ferenccel kapcsolatban el tudom fogadni. Köszönöm szépen.